Megvan. Visszalozni fogom. Jó, hát hallottam a kifogásokat, hogy büszke vagyok, és hogy hallani se akarok róla, és hogy Beatrice is inkább meghal, mint hogy bevallja, hogy szeret. Azért se leszek büszke. Soha nem gondoltam a házasságra. De boldogok, akik belátják a hibáikat, és igyekeznek jóvá tenni azokat. Azt mondják, szép lány. Ez igaz. Hogy erényes. Úgy van. Nem tagadom, hogy okos. kivéve abban, hogy engem szeret. Ez nem van nagy bölcsességre, de bolondságra sem, mert rettenetesen bele fogok szeretni. <laughs> Jó, elsüttek majd néhány tréfát, olcsó szellemességet, mert valóban elleneztem a házasságot. Tehát nem változhat az ízlés. Hát van, aki gyerekkorában szereti a hús, később ki nem állja. Ne legyünk szokások rabjai a földet be kell népesíteni. Amikor azt mondtam, legényként halok meg, én nem gondoltam, hogy megérem a házasságom. Itt jön Beatrice. Valóban szép lány. Megfigyelem rajta a szerelem jeleit. Épp sikerült megfeledkeznem rólad, mikor ide küldtek, hogy vacsorázni hívjalak. Köszönöm, hogy fáradt szértem. Szép, Beatrice. Nem fáradtam többet ezért a köszönetért, mint te azzal, hogy megköszönted. Fárasztónak inkább téged tartalak. Akkor tehát örömödet leheted de küldetésben? Hmm. Épp annyira mint amikor kitekerem egy kivélhet kakas nyakát.